Ez itt a Color TV híradója, Kazincz Barcika és a térség legfrissebb információival. A stúdióban várja Önöket Béres Eszter. Szép estét kívánok március 1-én! Lássuk a legfontosabb híreket egy-egy mondatban. Magyar speciális olimpia. Kazincz Barcika ad otthont a Kennedy emléknapnak. Szakmai nap. Szalézis diákok látogattak a Borsodkembe. Jótékonysági bál. Ezúttal a Füzike tagóvoda kapta a több mint félmilliós támogatást. Kazincz Barcika város ad helyet idén a Nemzetközi Speciális Olimpiai Szövetség legnagyobb hazai eseményének. 2018. július 20-án kerül megrendezésre Kazincz Barcikán a Nemzetközi Speciális Olimpia Szövetség alapítójának nevét viselő Eunice Kennedy Shriver emléknap magyarországi eseménye. Eunice Kennedy Shriver a legendás Kennedy család tagja volt. Egyik álmát váltotta valóra, mikor elhatározta, hogy az értelmileg sérült embereknek nyilvánosságot és elismerést próbál adni, ez pedig világosan, tisztán és elmondása szerint drámaian megtehető a sportpályákon. A sporton keresztül demonstrálhatják vágyaikat, örömüket és versenyképességüket, ezért létrehoztak egy olyan programot, amely lehetőséget ad ezeknek az embereknek, hogy a társadalomban azonos helyet töltsenek be az épekkel, könnyebben integrálódjanak, nyitottsággal fogadják be őket. A Magyar Speciális Olimpia Szövetség nemzetközi szervezetét a Kennedy család hozta létre anno 1969-ben. Ő jelenleg is a leszármazottjai vezetik a Nemzetközi Szövetséget, és ennek a tiszteletére, hogy a papa, a mama sajnos elhunyt jó pár évvel ezelőtt, szerte a világon ezen a napon, július 20-án emléknapot tartunk, úgynevezett Eunice Kennedy Shriver emléknap. Itt a zene, a tánc, a vers, a próza mellett természetesen a sport játssza a főszerepet, ahol bemutatkozik minden ország, itthon Magyarországon is, jelesül ebben az évben Kazincz Barcikán az a 22 sportág, amit Magyarországon a szövetségünk szervez és rendez meg évente. Kazincz Barcika város önkormányzata 2017-ben pályázott a Magyar Speciális Olimpia Szövetségnél a Kennedy Shriver emléknap hazai eseményének megtartására. A benyújtott anyag és támogatási program pozitív elbírálásban részesült. Az elnökség a helyszínbejárást követően úgy döntött, hogy idén a 2017-es Spartan Race Kazincz Barcika több mint 5000 résztvevős versenyit követően egy újabb kiemelt, országos rendezvénynek adhat helyet a város. Február 26-án Szitka Péter polgármester és Lengyel Lajos, a Magyar Speciális Olimpia Szövetség elnöke együttműködési megállapodásban rögzítette a rendezés jogát. Kazincz Barcikának, mint városnak a Speciális Olimpia Szövetséggel azért egy tradicionális és régi múltra visszatekintendő kapcsolata van, ami nagyon szép időket látott, és volt, amikor egy kicsit úgy haloványabbá vált, és aminek kifejezetten örülünk, hogy 2016 volt az az időpillanat, amikor a Color Fesztivál megnyitóján már gyakorlatilag közösen nyithattuk meg, és egy olyan üzenetet tudtunk elküldeni itt a város lakosságának és a térségben élőknek, hogy ez a szövetség és ez az együtt gondolkodás az elkövetkezendő időszakban én azt gondolom, hogy szorosabbá válik, és rendezvényekben fog megvalósulni itt akár Kazincz Barcikán is. A találkozón részt vett Szabó Béla társelnök, Dobi Zoltán elnökségi tag, Szőke Viktória kommunikációs igazgató is, akik bővebben beszéltek a Kennedy Shriver program korábbi sikereiről, valamint arról, hogy milyen kulturális, sport és szórakoztató programokra számíthatnak azok, akik kilátogatnak a rendezvényre. A program szervezésében és lebonyolításában Kazincz Barcika város önkormányzatának támogatásával a Barcika Art Kft. Nyújt majd szakmai támogatást. Mindkét fél kiemelt feladatának tekinti az értelmi fogyatékossággal élő emberek sportolási és versenyzési lehetőségeinek fejlesztését, a területen tevékenykedő szakemberek magasabb színvonalú felkészítését. Vegyészeti ismeretek fakultációt indítanak a jövő tanévtől a Kazincz Barcikai Szalézi Szent Ferenc gimnáziumban a Borsodkem ZRT szakmai támogatásával. Ennek apropóján több mint 100 diák látogatott a gyáróriásba.
Workshopot, kísérleti bemutatót és színes tájékoztatót tartottak a Borsodkem ZRT szakemberei a Radnóti Művelődési Házban február 22-én a Szalézi Szent Ferenc Gimnázium 10-es tanulóinak. A rendezvényt Balla Anita, a Borsodkem ZRT egyik szakembere nyitotta meg, majd elkezdődtek a kísérleti, szakmai bemutatók. A programon többek között meg lehetett tekinteni az aszkorbinsav kimutatásának folyamatát, valamint ki is próbálhatták azt a diákok. A Borsodkem tűzoltó és mentős munkatársai is rövid bemutatót tartottak munkásságuk nehézségeiről, bemutatták gyakorlati eszközeiket, majd a diákok magukra is ölthették a hő- és gázvédő ruhákat, így képet kaphattak azon emberek munkájáról, akik nap mint nap az életünket védik. A Borsodkem részéről felmerült egy ötlet, hogy a Szalézi gimnáziumban egy úgynevezett vegyészfakultációt indítanánk el, és a Szalézi gimnázium részéről nagyon nyitott befogadásra találtunk, és meghirdettük ezt a vegyészfakultációt a következő tanévre, tehát az 2018-19-es tanévre, és most a 10. évfolyamos diákoknak rendezünk egy kis bemutatkozást. Mindezek mellett játékos feladatok keretén belül tanulhatták meg azt is, hogy hogyan épülnek fel a molekulák, vagy hogy éppen hány szót lehet kirakni a periódusos rendszerelmeinek betűiből. Nem utolsó sorban egy kis karrierasztalt is kialakítottak a fiatalok számára, ahol rövid beszélgetés során betekintést nyertek a munkaerőpiaci lehetőségekbe is. A fakultáció célja egyrészt a kémiai érettségi vizsgára való felkészítés, másrészt olyan korszerű gyakorlati laborismeretek átadása, amelyek korszerű, piacképes tudást és gyakorlatot biztosítanak majd a későbbiek során, akár mérnökként, akár középfokú szakképzettségű szakemberként. A vegyészeti ismeretek fakultációjának első 3 óráját az első évben Piaszkóné Szokircsák Ágnes, a gimnázium egyik matematika-kémia oktatója vezeti majd, de a laboratóriumi gyakorlatokat a Borsodkem szakemberei irányítják saját laboratóriumukban. A Borsodkem megkereste a Szalézi gimnáziumot, és arra kérte a gimnáziumot, hogy indítsunk egy vegyész fakultációt. A Borsodkemnek vegyész szakemberekre lenne szüksége, középszintű szakemberekre, vegyészmérnökökre is, úgyhogy mi nagyon jónak találtuk ezt az ötletet, és ezre szeretnénk buzdítani a diákjainkat, ezért a 10. évfolyammal átsétáltunk a gimnáziumból, és most egy interaktív játékon, egy interaktív előadáson vesznek részt a 10-eseink. Tamás Enikő, a Szalézi Szent Ferenc Gimnázium 10. A-osztályos tanulója érdeklődésünkre elmondta, nagyon jó ötletnek tartja ezt a rendezvényt és azt, hogy kémiai fakultációt indítanak a jövő tanévben. Ugye az iskolában ilyen laborokat, vagy ilyen kísérleteket, így a vegyészetet nem tudjuk tanulni ilyen magas szinten, és ezért ez egy nagyon jó esemény szerintem, hogy ilyen magasabb fokon megtanítják majd nekünk. A rendezvényen közel 120 diák vett részt. Üveges Gábor, az LMP és az Új Kezdet országgyűlési képviselő jelöltje mutatta be programját Kozincbarcikán február 20-án. A köztéri sajtótájékoztatón a 4-es számú választókerület LMP-s, valamint Új Kezdet párttal szövetségben álló országgyűlési képviselő jelöltje, Hernád Szent András polgármestere, Üveges Gábor szólt a sajtó képviselőihez, aki bemutatkozásában kitért a Kazincbarcikán töltött iskolás éveire, majd elismerően szólt a város fejlődéséről, amit az elmúlt években szemmel látható módon nagy léptékben valósult meg. Kicsit hadd dicsérjük meg a városvezető itt Kazincbarcikán. Jó magam is, Hernád Szent András polgármestere vagyok, egy abaui kis település polgármestere 12. éve, és talán más szemmel nézzük a települések fejlődését. Tényleg nagyon sokat változott Kazincbarcika, és látszik, hogy jó kezekben van. Jó látni azt, hogy tényleg itt jövőt terveznek, és nem a múlt felé megy ez a térség. Ugyanakkor azt látjuk, hogy egész Magyarországra viszont nem ez a jellemző. A kisfalvak egyre jobban elszegényednek, csúsznak lejjebb, ürülnek ki, hangzott el az LMP-s jelöltől. Üveges Gábor kiemelte, az emberek valódi képviseletét tervezik. A jelenlegi országos politika döntéshozói ne panel szövegeket mondjanak a választások közelettével, ne meggyőzni akarják a választókat, hanem minden eszközzel képviseljék a településen élőket. A politikus úgy fogalmazott, egy belső trianon következett be, miszerint országrészek szakadnak szét országrésztől, falu a várostól, ember az embertől.
Azt látjuk, hogy gyakorlatilag óriási szakadék tátong Magyarország keleti és nyugati része között, akár a bérezésben és az ilyen típusú egzisztenciális megbecsültségben is. Tehát döbbenetes azt látni, hogy aki Pestig elmegy, vagy Pest után vállal munkát, sok esetben másfélszer, kétszer annyit tud keresni, mint itt. Látjuk, hogy ürülnek ki a falvaink, ürülnek ki a kisvárosaink is. Ez a tendencia, ez megy. Lassan több gyerek születik Nyugat-Európában, mint itt Magyarországon, magyar gyermek. És ezt a tendenciát meg kell állítani, és ezt úgy lehet megállítani, hogyha beruházunk a vidékbe. Vészjóslóak azok a jelek és kezdeményezések a kormányzat részéről, miszerint felszámolásra ítélnék az önkormányzatiságot, tette hozzá a képviselőjelölt, majd zárásként így fogalmazott. Áprilisban itt a lehetőség, hogy az emberek eldöntsék, hogy ki a hiteles erő, mi a hiteles üzenet. Annak adnak-e bizalmat, akik az embereket eszköznek tekintik, vagy pedig újra megtanuljuk azt, hogy hogyan lehet cél az ember és a vidék. Az eseményen jelen volt Gémesi György, az Új Kezdet párt elnöke, Gödöllő polgármestere, aki beszédében az önkormányzatiság fontosságáról szólt, illetve azokról a felröppent hírekről, melyek szerint a kormánypárt átírná az önkormányzati törvényt, amennyiben áprilisban kétharmados győzelmet arat. Gémesi kifejtette, aggasztó az, hogy a kormány önkormányzati stratégiája az, hogy a 2000 fő alatti településeknél megszűnnének a képviseletek, a vezetés, a polgármesterek, és úgynevezett előjáróságokat alakítanának ki. Csak nem 2400 települést érintene ez az országban, ez hazánk több mint felét jelenti. Európai színvonalú élet a magyar embereknek, bérben, oktatásban és egészségügyi ellátásban. Gyurcsány Ferenc, a Demokratikus Koalíció elnöke így fogalmazott kazincbarcikai látogatásán. Nem szabad megengedni, hogy mások döntsenek a sorsunk felől, ehhez Orbán Viktor miniszterelnök leváltása szükséges. Az ország ezen részén is meg kell küzdeniük a kazincbarcikaiaknak, az ózdiaknak, a miskolciaknak azért, hogy birtokba vehessék az országot, fogalmazta meg Gyurcsány Ferenc. Európa vagy Orbán, tette fel a kérdést a DK elnöke, aki nem akar alkudozni a jelenlegi miniszterelnökkel. A DK elnöke 12 intézkedést hozott nyilvánosságra, amit a Demokratikus Koalíció egy lehetséges kormányváltás utáni első napon 12 óra alatt végrehajtana. Ezek között olyan témák és politikai intézkedések kaptak kiemelt figyelmet, mint például Polt Péter legfőbb ügyész leváltása, az Európai Ügyészséghez történő csatlakozás, a bérek emelése az egészségügyben, említette Gyurcsány Ferenc. Van alkalmunk elmenni Ausztriába, azt látjuk, hogy ott valahogyan nyugodtabb, meg kellemesebb az élet. Ilyen életet szeretnénk, őszintén szólva, ez a mi vágyunk, hogy egy normál európai élet legyen Magyarországon. Erről szólnak a mi történeteink egészségügyben, nyugdíjban, bérekben, de ehhez sajnos le kell váltani ezt a kormányt, tényleg azt gondolom, hogy vagy Európa, vagy Orbán. Nincs a kettő között választási lehetőség, mi ebben elég keményen fogalmazunk, azt mondjuk, hogy nincs alku. A DK első embere törvénybe foglalná, hogy ne szavazhasson a magyar emberek sorsáról olyan, aki sosem élt hazánkban, megszüntetni az ukrán nyugdíjbizniszt és szavazatvásárlást, illetve nyugdíjkorrekciós programot indítana. Tervei szerint megemelni a béreket és törvényben garantálná azt, hogy a minimálbér érje el a létminimumot, zárolná az oligarchák vagyonát, és nem utolsó sorban ingyenessé tenni az alapvető internet hozzáférést, és bevezetni a közmű minimumot, azaz egy minimális mennyiségű áram, gáz, víz ingyen járna, aztán sávosan nőne ezek ára. A Demokratikus Koalíció elnöke összegezte, egy ellenzéki párt három szóban összefoglalhatja a programját, nincs alkú Orbánnal, fogalmazta meg Gyurcsány Ferenc. 33. alkalommal rendezték meg február 22-én és 23-án idén a Nagy László fizika versenyt a Szalézi Szent Ferenc gimnáziumban. A megmérettetésen 9 gimnázium, több mint 80 diákja mérte össze tudását. Az 1901-ben kiadott Keleti utazás című könyv egy példányát mutatja kameránknak a Szalézi gimnázium igazgatója. Majd rögtön magyarázza is, nem tévedtünk el, fizika versenyen vagyunk, az első világháborúban meglőtt könyvből feladat lett. Az abba fúródott golyó sebességét kellett kiszámolni a versenyen induló diákoknak. Petróci Gábor intézményvezető a Color TV-nek elmondta, a Nagy Lászlóról elnevezett az ország egyik legrégebbi fizika versenye. Az idei versenyünk a 33. még kimondani is sok, hogy 33 éve szervezünk ebben az iskolában a legjobb Borsod megyei gimnáziumok számára a fizika verseny. Egykori zsűrielnökünk Nagy László tanár úr emlékére, aki többünknek személyesen előadónk volt a Debrecen Egyetemen. A versenyen
8 borsodi gimnázium jelent meg, illetve még egy debreceli gimnázium, amely évtizedek óta kitart mellettünk. A megmérettetés csütörtökön írásbeli fordulókkal kezdődött, pénteken pedig a gyakorlati fordulóval folytatódtak a versenyprogramjai. 80-nál több versenyző jelent meg, és írta meg az első napon a tesztfeladatokat, illetve a 4 igencsak nehéz feladat megoldását. Ennek alapján a 8 csapatból évfolyamonként a legjobb 4 csapat jutott be a gyakorlati szóbeli fordulóba, amelyben nagyon érdekes feladatok várnak a versenyzőkre. Kétfős csapatokban kell különféle feladatoknak megtalálni a megoldását, mérniük kell, következtetéseket kell levonniuk, tehát nagyon érdekes feladatokkal szembesülnek. A nemes megmérettetésben résztvevő gimnáziumok közül idén a debreceni református kollégium, Dóczi gimnáziuma végzett a dobogó első helyén, második a miskolci Földes Ferenc gimnázium, még harmadik a Herman Ottó gimnázium csapata lett. 10 iskola, 80 diákja mutatta be tudását az idei alsós körzeti népdaléneklési versenyen február 27-én az Ádám Jenő tagiskolában. A megmérettetésen egyénileg és csoportosan énekeltek a gyerekek, akik Kazincbarcikáról és a környező települések általános iskoláiból érkeztek. A rendezvény megnyitóján Fejes Eleonóra, a Kazincbarcikai Pollák Mihály általános iskola intézményvezető helyettese mondott köszöntőt és a verseny hagyományáról szólt. A zsűri munkájában művésztanárok, a népzene és éneklés szakértői vettek részt. A verseny legjobbjait oklevéllel díjazták a szervezők. Nagyon fontosnak tartjuk a népzenét és a népzene oktatását, a népzenének a terjesztését, és ezért ilyen céllal hirdettük meg ezt a versenyt is, hogy átadjuk ennek az örömét, ennek a szépségét, és a gyermekek tovább vigyék ezt a hagyományt. Generációk együttműködésével megvalósuló szakmai fórum sorozatot indított a Szikra Alapítvány, melynek első előadását február 27-én tartották meg a polgármesteri hivatal tanács termében. Egy szikrával több címmel indított szakmai fórum sorozatot a Szikra Alapítvány, a Kazincbarcikai Idővár Nyugdíjas Kulturális Klub, a Miskolci Egyetem Bölcsészettudományi Kar, Modern Filológiai Intézet, Nyelv és Kommunikációs Munkacsoport, valamint a Miskolci Egyesített Szociális, Egészségügyi és Gyermekjóléti Intézmény közreműködésével és támogatásával, melyre február és március hónapban várják az érdeklődőket. Az első előadást a polgármesteri hivatal tanácstermében tartották február 27-én, melynek két fő témája a generációk jellemzése és a generációk közötti kommunikáció volt. Pap Mónika, a Szikra Alapítvány ügyvezetője elmondta, a fórum sorozat a Szikra Önkéntes Közösség Kialakítása című projekt keretében valósul meg, amely összesen 4 előadást ölel fel bölcsészettudományi tématerületekről. Miskolci Egyetemről érkeznek a Szikra Alapítványnak az önkéntesei, akik előadást fognak tartani, és helyi partnerünk az Idővár Kulturális Nyugdíjas Klub, amely szervezettel hosszabb évek óta működünk együtt, több programot valósítottunk meg, generációk közötti együttműködés segítése volt elsősorban a célunk ezekkel a programokkal, és ez a mostani előadássorozat is ehhez az eszméhez, elvhez kapcsolódik. Itt a fiatalok tartanak rendhagyó módon előadást a szépkorúaknak. A generációk együttműködésével megvalósuló fórum sorozat nyilvános, melynek következő időpontja március 1-e, 14 óra. Helyszíne pedig Kazincbarcika polgármesteri hivatala lesz, témája pedig a digitális világ és kommunikáció a generációk között. Életképek címmel nyílt meg munkatársunk Zelet Imea fotókiállítása február 22-én a Mezei István Művészeti Központ emeleti kiállító termében. A Smink zenekar fellépésével kezdődött múlt csütörtök délután Zelet Íme a fotóriporter tárlatának megnyitója, ezt követően Untenerné Márton Ágnes mondott köszöntőt. A Pro Urbe Kazincbarcika díjas nyugalmazott tanácsadó előbb röviden ismertette Zelet Íme a életpályáját és munkásságát, majd képeiről beszélt részletesen. Témája sokszínű. Középpontjában az ember áll. Megjelennek gyermekkora helyszínei, Füzesabon, Andor naptája, családi fotók, a szeretett nagypapáról.
Szociófotóin olyan emberi arcokat, sorsokat ábrázol, melyek megérintették a lelkét. Feldolgozta úti élményeit, láthatunk Londonban és Zakopaniban készült fotókat is. Zele Tíme a érdeklődésünkre elmondta, kiállításán munkásságának első 7 évét kísérli meg bemutatni. Mint fogalmazott, igazán nehéz feladat volt az elmúlt évek több ezer fotójából kiválasztani azt a 48-at, melyet a Mezei Házban végül bemutatott. Nagyon-nagyon sok képet készítek évről évre, ezért nagyon nehéz is volt összeválogatni a képeket. Első körben kiválogattam körülbelül 300 képet, amit leszelektáltam 160-ra, amit leszelektáltam 70-re, majd végül 53 képet küldtem el a nyomdába a biztonság kedvéért, hogyha mégiscsak kedvem támadna még több képet kirakni, akkor lehessen, de végül ezt a 48-at választottam. De remélem nem lesz drága két képára. Hát, ha elférek egy képen, semmiképpen. Ő pedig már Karcsák Zsombor, Timi egyik nagy rajongója, aki a kiállítás egyik legkedvesebb momentumaként verssel örvendeztette meg a közönséget. Végül Szitka Péter Kazincbarcika polgármestere és Klimon István alpolgármester köszöntötte a fotoriportert Kazincbarcika önkormányzata és a Barcika Art Kft. Nevében. Zele Tíme a kiállítása március 30-áig tekinthető meg a Mezei István Művészeti Központ emeleti kiállító termében. 8. alkalommal rendezték meg február 24-én Kazincbarcikán az Ambrózia Bált. A zenés, táncos est célja a kazincbarcikai óvodások támogatása volt. Farsangi produkcióval készültek a Füzike tagovoda ovisai a 8. Ambrózia bára. A zenés táncos összejövetel ebben az évben is nemes célt, a Füzike tagovoda támogatását szolgálta. A program Pucsok Gabriella étteremvezető, Pásztor Petra a rendezvény háziasszonya és Zavacki Tíme a tagovoda vezető köszöntőjével kezdődött. Mivel rólunk szól a történet, a Füzike óvodáról, a tagóvodáról, az ünnepi műsorral, óvodásainkkal készültünk. Kicsit a farsangi jellegű, és a telet is űzzük ezzel a kis műsorunkkal. A megvásárolt részvételi jegyek árából 2000 forintot, valamint a tombola teljes bevételét a kazincbarcikai összevont óvodák Füzike tagóvodája kapta idén. Az összesen 517 ezer forintot a tagóvoda vezetője Zavacki Tímea vette át jelképesen a rendezvényen. A befolyt összeget az Ambrózia étterem a tagóvoda csicsergők alapítványának számlájára utalja. A jó hangulatú estén a pedagógusok és a szülők mellett részt vett Szitka Péter polgármester és Klimon István alpolgármester is. A Color Akadémia, Észak-Magyarországi Szenior Szabad Egyetem 2017-2018-as tanév második félévének második előadását tartották meg február 22-én a Mezei István Művészeti Központban. A képzés témája ezúttal a verbális agresszió volt. A Szenior Szabad Egyetem soron következő előadásán először Pap Mónika, a Szikra Alapítvány vezetője köszöntötte a megjelenteket, majd különböző programokat ajánlott a közönség figyelmébe. A rendezvényen régi, új előadót köszönthettek a szépkorúak, hiszen dr. Habil Dobos Csilla, a Miskolci Egyetem docense, intézetigazgatója korábban már beszélt a kommunikáció fontosságáról a szépkorúaknak. Én 35 évet tanítok a Miskolci Egyetemen, ott nyilván a célcsoportom teljesen más, nagyon szeretem az egyetemistákat, de számomra is egy teljesen új és nagyon-nagyon jó érzés volt egy idősebb közönségnek előadást tartani. Az idősebb generáció rendkívül hálás közönség. Dr. Dobos Csilla Color TV kérdésére elmondta, a verbális agressziót azért fontos kiemelten kezelni az idősebb korosztály esetében, mert ők már koruknál fogva érzékenyebben reagálhatnak egy-egy szituációban. Nem olyan egyszerű és nem olyan kedves téma, mint amiről korábban már volt szerencsém itt előadást tartani, de mivel létező jelenségről beszélünk, tehát sajnos a mai világban ilyen van,
verbális agresszió is van, manipuláció is van, szavakkal bántás, ez mind létezik. Ezért azt gondolom, hogy nem megoldás, ha homokba dugjuk a fejünket, és nem beszélünk ilyen komoly, kevésbé érdekes témákról. Az előadó hozzátette, amellett sem szabad szó nélkül elmenni, hogy hogyan lehet védekezni a szóbeli bántalmazás ellen, és hogy mit kell tenni ilyen esetekben. A rendezvény sorozat célja az életen át tartó tanulás biztosítása az észak-magyarországi régióban, a társadalom egyik legfontosabb erőforrásának, a tudásnak az átadása nem csak idős emberek, hanem bármely generáció részére. A szeniorok legközelebb március 8-án dr. Mélypataki Gábor egyetemi tanár fogyasztóvédelemmel kapcsolatos előadását hallhatják majd. A kazincbarcikai Pollák Mihály általános iskolában is megtartották a parasport napját február 22-én, amelyhez országszerte több mint 400 köznevelési intézmény csatlakozott. Az országgyűlés döntése szerint a Magyar Parasport napját ezentúl minden évben február 22-én ünnepeljük, így a Magyar Paralimpiai Bizottság és szervezetei által koordinált, múlt csütörtökön megtartott Magyar Parasport napja rendezvény sorozat keretén belül a pollákos tanulók is megtapasztalhatták, hogy hogyan élnek azok az emberek, akiknek fizikailag nem lehet teljes és egészséges az életük. A lélekmozgató névre keresztelt iskolai program lényege, hogy a diákok ezen a napon a testnevelés órák keretén belül kipróbálhatnak különböző paralimpiai sportágakat, valamint megnézhetik a Lehetetlen határán című dokumentumfilmet, amely négy sikeres magyar parasportoló élettörténetén keresztül mutatja be a hazai parasport fejlődését. Simon László, a kazincbarcikai Pollák Mihály általános iskola testnevelő tanára stábunknak elmondta, hogy már február 21-én elkezdték felkészíteni a diákokat, előadás sorozatok, beszélgetések, dokumentumfilm, valamint játékos érzékenyítő feladatok keretén belül, amely február 22-én folytatódott. A mai napon pedig itt most, mint láthatják, gyakorlatba átültettük egy csörgőlabda nevezetű játékot játszanak a gyerekek, ami a látássérülteknek egy játéka. Szembekötéssel kezdődik a játék, 9 méteres kapura játsszák nekünk, sajnos nincs ilyen eszközünk, de megpróbáltuk megoldani, ahogy a helyi adottságoknak megfelel, és egy erre a célra használt csörgőlabdával próbáltuk meg eljátszani ezt a játékot. A sportnap célja, hogy közelebb hozza a parasportolókat egészséges embertársaikhoz. A hagyományokhoz híven a kettes számú bölcsiben is farsangi ünnepséget tartottak február 23-án. A programon igazi hawaii hangulatot varázsoltak a kisgyermeknevelők az intézmény egységben, ahol ez a hercegnő, Mini Egér és Woody is részt vettek. Láthattunk még Mini Katica bogarat, hercegnőt és tűzoltót is. Ezek voltak a legnépszerűbb jelmezek az idei bölcsis farsangon. A jelmezbemutató után az apróságok és kisgyermeknevelők táncoltak, majd farsangi fánkkal, gyümölcsel és különféle édességekkel vendégelték meg a résztvevőket. Tizenegy csapat, mintegy 300 résztvevője versengett február 23-án a második szennyor sportkavalkádon a Don Bosco sportközpontban. Az egésznapos programsorozat idén is óriási sikert aratott. A kazincbarcikai Városi Sportegyesület ritmikus gimnasztika szakosztályának labda bemutatójával kezdődött a színes kavalkád, majd a csapatok különféle jelmezekbe bújva saját csatakiáltással vonultak be a csarnok küzdőterére a megnyitó ünnepségre.
A szépkorúaknak szervezett programon elsőként Szabó Zsolt, a Don Bosco Sportközpont intézményvezetője köszöntötte a megjelenteket, majd a beszédek sorát Szitka Péter Kazincbarcika polgármestere nyitotta, aki örömét fejezte ki, hogy ismét meghívást kapott a rendezvényre, amelyre külön ajándékkal is készült. Ezt követően Török Dezső, a Borsodabói Zemplén megyei közgyűlés elnöke, és Demeter Zoltán országgyűlési képviselő szólt a versenyzőkhöz. A beszédek sorát Kálmán Vilmosné, az esemény szervezője, az Új Kazinci Baráti Kör vezetője zárta. Egy közös bemelegítést követően kezdődött az igazi megmérettetés, amelyre a szervezők rengeteget készültek. A sportkavalkádra 8 településről, Tardonáról, Bánhorvátiból, Albertelepről, Rudolftelepről, Kuritjánból, Múcsonyból és természetesen Kazincbarcikáról 11 csapat érkezett, hogy megmérettessék magukat a játékos vetélkedőkön. A célja az, hogy mindenki jól érezze magát, természetesen az elsődleges célja, és hogy tartsuk a kapcsolatot a környékünkben élő idősekkel, nyugdíjasokkal, mert szoktunk mi is járni az ő rendezvényeikre, nagyon szívesen hívnak, és mi is szívesen részt veszünk az ő rendezvényeikben. Az egésznapos program sorozaton az ügyességi és szellemi feladatok mellett a résztvevők kipróbálhatták a bowlingot, a csocsót, a squasht, és jogázhattak is. A második szenior sportkavalkádon ezúttal a közönséget is bevonták a játékba, akik aktivitásukkal pontokat szereztek a csapatoknak. A nap során ovis és iskolás gyermekek bemutatóit is megnézhették az érdeklődők. Kazincbarcika adott otthon töröplabda diákolimpia megyei döntőjének február 27-én, melyet a Borsodabaui Zemplén megyei Diák Sport és Szabadidő Egyesület, valamint a Kazincbarcikai Diák Sport Bizottság hirdetett meg a harmadik korcsoportosok között. A Kazinci Ferenc tornacsarnokban megrendezett megmérettetésen a Kazincbarcikai Pollák Mihály Általános Iskola és a Miskolci Arany János Általános Iskola és Alapfokú Művészeti Iskola mérte össze erejét, ahol első helyen végzett és országos elődöntőbe jutott a Kazincbarcikai Pollák Mihály Általános Iskola. Hagyományőrző disznóvágást rendezett a Felső Barcikáért Alapítvány február 24-én a Táncsics Mihály Művelődési Ház udvarán. A program reggel 8 órakor kezdődött, amikor egy több mint 100 kilós disznót dolgoztak fel a helyiek. A programon a Felső Barcikáért Alapítvány tagjai és a városrész lakói mellett Szitka Péter polgármester, Klimon István alpolgármester, valamint Pásztor László önkormányzati képviselő is részt vett. A disznó perzselése közben a szervezők és a vendégek körömből itták a pálinkát, az állat húsából a délelőtt során levest, hurkát, kolbászt és töltött káposztát készítettek a felső barcikaiak. Az igazi falusi hangulatú disznótort este zenés mulatság követte, ahol Szitka Péter, Hazag Mihály a Felső Barcikáért Alapítvány kuratóriumi elnöke és Pásztor László köszöntötték a vendégeket. Kazincbarcika polgármestere beszédében méltatta a városrészen élők kulturális szokásaikat, összetartásukat, majd Pásztor László képviselő egyéni keretéből 100 000 forintot ajánlott fel a művelődési ház további felújítási munkálatainak fedezetére. Az est további részében polgármesteri elismerésben részesült Gyupin Imre, a Felső Barcikáért Alapítvány kuratóriumának titkára, akit az elmúlt időszakban végzett munkájáért méltatott Szitka Péter Kazincbarcika polgármestere. Óriási meglepetés ért, abszolút nem számítottam rá. Talán az eddigi munkáimnak a elismerése miatt kaphattam, arra gondolok. Én 2009 óta vagyok az alapítvány tagja, kuratóriumi tag, és 2012-től vagyok a kuratórium titkára, és hát elég sok tevékenységet végzünk a kuratóriumba, és talán ennek a hatására kaptam ezt az elismerést, úgy gondolom.
Az este további részében a zenéé és a táncé volt a főszerep. Hazag Mihály az előző évek hagyományának folytatásaként a disznó körméből készített füzérrel ajándékozta meg Pásztor László önkormányzati képviselőt. Híreink végén nézzük a legfontosabbakat még egyszer, röviden. Magyar speciális olimpia, Kazincbarcika ad otthont a Kennedy emléknapnak. Szakmai nap, szalézis diákok látogattak a Borsodkembe. Jótékonysági bál, ezúttal a Füzike tagóvoda kapta a több mint félmilliós támogatást. A Color TV híradóját látták, friss hírekkel legközelebb jövő csütörtökön, a megszokott időpontban várjuk Önöket. Műsorainkat, híreinket a Color Line-on találják meg. Köszönöm figyelmüket, viszontlátásra!